Az utóbbi hetek csapadékos időjárása és az utána következő hőség kedvezett a szúnyogoknak. Régen látott mennyiségben szaporodtak el a városban, ami sok bosszúságot okoz a lakosságnak. Ezzel kapcsolatban többen az önkormányzatot is megkeresték, számolt be róla Molnár Richárd alpolgármester. Elmondta, az önkormányzat egy vállalkozótól szúnyoggyérítést rendelt meg a város közigazgatási területére, ami 700 ezer és 1 millió forint közötti összegbe fog majd kerülni. Felvett az önkormányzat erre szakosodott vállalkozóval a kapcsolatot, aki ezen a héten, tehát július 3-a, 4-e és 5-ét jelölte meg a szúnyogoknak az gyérítésére. Az esti órákban meleg, ködös technológiát használnak majd a gyérítésre. Este naplemente után, tehát egy 9 óra után és reggel 5 óra között fog ez megtörténni. A pontos időpontot meg fogja jelölni, hogy melyik este végzi ebből a 3 napból. Ami fontos, hogy igazából semmi más élőlényre, melegvérű élőlény nem veszélyes. Igazából csak a szúnyogokat írtja, és azért fontos ez a meleg párás, meleg köd, hiszen a légi írtás az kevésbé hatékony, hiszen elég sok a bokros fás területét füzesabonyban is, és ez sokkal hatékonyabb, hiszen a fák közé is be tud hatolni, és ugye ebben az időszakokban, tehát a 9 óra után rajzanak ki a szúnyogok. Ami fontos még, hogy a méhészekkel is föl fogjuk venni a kapcsolatot, ezt folyamatosan a hivatal munkatársai értesítik őket. A gyérítést azért végzik alkonyat után, hogy a méheket ne veszélyeztesse, ugyanis a rovarok addigra már elülnek. Reggel, tehát a hajnali órákban már viszont nyugodtan ki lehet engedni, mert akkora már ez a vegyszer már kifejtette a hatását, és biztos, hogy nem lesz rájuk ártalmas. Ami fontos még, hogy ezt a gyérítést az önkormányzat saját költségéből fogja finanszírozni.